Van 3 videó. Hát itt először is úgy kiszolgálnak, hogy még meg se ittam az előző piámat, másrészt hát szerintem jobb ez a hely, meg jóval jobb ez a hely, mint az előző. A legjobb helyről nem készítettem videót, tehát ez a legjobb hely itt ebben a faszkalap fingatón. Szerintem ez a legjobb hely. Mert itt kedvesek, aranyosak, kiszolgálnak és nem nyavajoganak, hogy büdös a pénzem, mert ők másra gondoltak, akik jönnek. Egyébként nem értem, hogy miért javasolja a beton dzsungeles, vas darabos szar az, hogy ide jöjjek, mert ez egy olcsóbb hely, mert hogy ők drágák. Nem értem, hogy miért drága, vagy miért kell drágán, egyáltalán miért kell oda menni arra a helyre. Azt nem értem, amikor itt van ez a gyönyörű szép hely mellette. Itt a tó, itt vannak gyönyörű szép felszolgáló csajok, minden gyönyörű. Bazd meg! Miért kell oda menni? Ki a hülye azzal? Jó, én is hülye vagyok, mert oda mentem először.